Aztán mi volt? Aztán Hávár Dizsi. Szigetben. Nem nyaltál be neki? Nem ám. Mi? Aki akarja. Egy szőre volt neki. Mutasd, mekkora szőre volt. Ugye kezedben mutasd, mekkora szőre volt. Akkor né. Milyen szőre volt. Milyen volt? De akkor hogy csinálta pöcsöt? De mutasd meg a szárat. Itt vagyok a kezedet, gyere. És utána... Utána jó volt. Aha, legyűne az is. Megyünk? Nem gyűne bazd. Tegyél rá kis kalicot. Na, ez leszedj, ne add be. Na és? Hogy csókolóztatok? Nem így csókolóztál vele? Nem. De egyszer megcsókoltad azért. Jó van. Egyszer megcsókoltad. Meg. És? És, hát Hát közöm a pénzt. készre egy szárcegétert is majd. Jó. Még pohár vizet kaphatok? Nézd ide! Ne vessél bele! Hány éves vagy? Én 28. 28 éves vagy. Igen, 28. 1963-ban, április 16. Akkor 28 éves vagy. Igen. 20, mennyi? Jól mondom? Jó. Akkor 1963-ban születtés, 28 éves vagy. Április 16. Oké. És mikor van a születésnapod? Már volt már régen szék. Már volt már. Már volt 2 éve? Voltam, olyan, 3 éve? 3 év. Akkor 3 éve már volt születésnapod. Hát már mikor? Hát, tudja jó Isten. Nem tudod már mikor volt születésnapod? És névnapod? Az. Az sem Minden volt. nap. Minden nap van. Minden nap. Akkor volt. Szerezben, nem itt tart. Bulisztál, he? Bulisztán. Basztad a nőket. Mi? Basztad a nőket. Basztam. Hova nyomtad be neki? Mi? Hova nyomtad be neki? Még beljebb. Még bejön. Igen. De mutasd meg, hogy lököttél. Ugye? Hogy lökötted? Meg se ujjasztod semmi. Így. Úgy lökötted? Így, És hogy fogtad? Így. Erős. Erősen. Hát, még nem. És akkor mondtad neki, még bejebb, még Még bejebb. beljebb.